Már tavaly novemberben is azt írkáltam az ismerőseimnek, a barátaimnak, sőt azoknak, akik nem ismerőseim és nem barátaim, de szeretnék azt, hogy egy rendszerváltással valahogy tisztába tegyük ennek az országnak a gazdaságát, és hát főleg az, hogy az embereknek a viszonya egymáshoz normális legyen, hogy előrehozott választásokat ki kell kényszeríteni. Azért, mert 26-ra Orbán Viktor úgy felkészíti azokat a szerencsétlen embereket, és elnézést, hogy ezt mondom, hogy szerencsétlenek, akik nem tudják egész egyszerűen felfogni, hogy azok a morzsák, amiket oda passzolnak az emberkéknek, az a morzsa, vagy morzsák, azok nagyon kevesek ahhoz, hogy bármilyen változás álljon be az ő életükbe, de nem csak az ő életükbe, hanem mindenki életébe. Természetesen nem arra 3000 milliárdos körüli vagyonnal rendelkező emberről beszélek, akiket jó alaposan maguk mellé tudtak édesgetni, hanem azokról a milliókról, akik nem fogják föl, hogy az, ami jelen pillanatban van, az egy lehetetlen állapot. Na most az előrehozott választásoknál az lehet a gond, hogyha az Orbán annyira megijed és annyira fogja érzékelni azt, hogy most már mindennek vége van, vagy hamarosan vége lesz, hogy csinál egy olyat, hogy elnöki hatalom. Na most ugye elnöki hatalom elég kevés országban van, de ő egy rossz irányú elnöki hatalmat óhajt bevezetni. Magyarán az, hogy ahogy már valaki mondta előttem, azt hiszem, hogy a volt vezérkari főnök, hogy kus, és mindenkinek kus legyen, és az lesz, amit én akarok. Ez egy nagyon rossz diktatórikus rendszer lesz, vagy lenne, és én sajnos merem állítani, hogy ez be fogja vezetni, hogyha nem fogják tudni ezt az előrehozott választást kiharcolni. Egyedül jelen pillanatban a Tisza párt képes arra, hogy elérje azt a célt, amit kitűzhetnének maguk elé. Sokan azt mondják, hogy ez a Tisza ez ugyanolyan, mint az Orbán, stb. Én egyet mondok, hogy az Orbánnál rosszabb nem lehet. Tehát, hogyha 5 fokkal jobb, mint az Orbán, már akkor is mindent el kell fogadni, mert őnekik az az érdekük, hogy az országba változás álljon be. Ők nem fognak 5-10 éven belül olyan milliárdokat ellopni, mert lehetetlenség lesz, hiszen már körülbelül 50, talán megkísérlem, hogy majdnem, hogy 100 évre előre el vagyunk úgy adósítva, hogy nem tudunk bele kikecmeregni. Úgyhogy itt ne jöjjenek azzal, hogy adóparadicsom, meg a bánatos tudja micsodákat itt fölnyomnak a levegőbe, és ezek az emberek hanyat esnek és csodálkozva néznek, hogy úristen, hát leszállt kölénk a megváltó, az az Orbán Viktor, de na mindegy. Szóval a lényeg az, hogy ha nem lesz váltás ebbe az évbe, akkor lesz váltás az Orbán részéről. És ha nem tudunk magunkhoz térni, akkor sajnos elvesztünk. Én csak ennyit óhajtok most mondani.